Hello mindenki! Üdvözöllek titeket a M3 Touring építős videónkban. Ha még eddig nem iratkoztál fel a csatornára, akkor most mindenképp tedd meg, mielőtt tovább néznéd. Igazából ma nem is a Touringról lesz szó, de hogy pontosan miről is lesz szó, mindjárt kiderül. Egy szebb napokat látott öreg 20 éves E46 Touring is megérdemli, hogy megmentsék. Nincs igazam? Sőt, ha már megmentjük, a legjobb alkalom, hogy M3 Touring legyen belőle. Kipakoltam belőle a sok lomot, kicsit megmostam, kitakarítottam, és neki láttam a munkának. Kiszedtem a motort, megnéztem, mennyire rosszak a hátsó hídbekötési pontok, de szerencsére nincs nagy baj, végül is csak egy 318D. Néhány garázsban talált alkatrészből sikerült a Touringra feltenni és beállítani egy M3 elejét, majd gyorsan beszereltem egy motort is, amit aztán Imi segítségével még életre is keltettünk. Még egyet. Az átalakításhoz az összes alkatrészt megveheted egyesével is, de az M3 Touringod akkor lesz a legolcsóbb, hogyha veszel hozzá egyben egy működőképes M3 donort, amiből minden alkatrészt ki tudsz majd szedni az átalakításhoz. Így aztán nem kell majd külön beszerezned, amiről menet közben derül ki, hogy kimaradt. Ezért elkezdtem keresgélni a neten a legolcsóbb M3-akat, és gyorsan rá is bukkantam erre a 7000 fontos M3 kabrióra. A tulajnak már 10 éve megvan az autó, a BMW kétszer cserélte a hajtókarcsapágyakat a motorban, a leírás alapján mechanikailag rendben van. Valószínűleg azért ilyen olcsó, mert Cat D, és ha jól tudom, ez a korábbi Cat N, de javítsatok ki a kommenteknél, ha rosszul tudom. Esztétikailag valóban nem tip-top, van rajta néhány plusz 10 lóerőt érő matrica, némi szakadás a tetőbelsejében, de összességében jónak tűnik. Elvileg a tulaj csak nyáron használta, télen pedig garázsban pihent. Szerintem jó lenne. Jónak tűnik. Igen ám, de még ha jónak is tűnik, 20 éves használt autót nem vesz az ember látatlanban. Főleg nem 2000 kilométerről, főleg nem a legolcsóbbat, és leginkább főleg azért nem, mert azzal az autóval kellene hazavezetned 2000 kilométert. A józanész, az ismeretlen részletek, a barátok, de még az univerzum is ellene van. Szóval csak egy dolgot tehetsz. Haló? Cső! Na megvan? Haló? Persze, megvan. Villámgyors pakolás, aztán ugrás a kocsiba. Persze, jó is lenne egy eres, de ez csak egy 1.4 benzin. Bő 2 óra kocsikázás, és már meg is jöttem a reptérre. Már repülök is érte. Mondjuk kíváncsi leszek rá, mert a képek alapján pont úgy néz ki, mint amennyibe került. Mindjárt indul a gép Lutonba, úgyhogy gyorsan a kapuhoz. Oké, ez gyors volt, már csak meg kell találnom Jocit. Na merre vagy? Még egy 2 perc várok. Azért az kemény, hogy otthonról annyi idő alatt értem fel a reptérre, mint amennyi idő alatt kiértem a reptérről Angliába. Párszor már megjártam kocsival az Anglia-Magyarország utat, de attól még izgulok ám. Viszont ilyen taxim sose volt még. Valami mese ez az autó.
voltam utoljára, hogy már el is felejtettem, milyen királyhely Anglia. Elég késő van már, kajásak is vagyunk, mielőtt Jocihoz érünk, beugrunk pár pizzáért. Na. Kis kabrióka. Itt lesz most már. Ó, itt van az orra! Hát, szervusz, gyöngyöm! Jaj, hát itt van. Az a karbonmatrica. Most már végre élőben is találkozhattam vele. Tényleg annyira gáz, mint a fotókon, de itt a sötétben túlságosan sokat most nem láttam belőle, majd holnap reggel, hogyha kipihentük magunkat, akkor a világosban egy kicsit jobban körbenézzük, most viszont pihi. Isten. Kicsit hosszúra sikeredett az éjszaka, de most már ideje lesz indulni. Na jó, indulás előtt nézzük át legalább kívülről milyen az M3 kabrió, a műszaki állapota úgyis útközben derül ki. Rögtön szembe tűnik a szép nagy M-es matrica és a VTNS Hamann stílusú ködlámpa burkolat is. És nem maradhatnak el természetesen a veséről az M-színű matricák sem. Látok még egy kis horpadást a bal első sárvédőn, de szerintem nem vészes. A fékek is jók, és a felnit peremei sincsenek túlzottan ledarálva, pedig itt Angliában igazán nem nehéz. A legjobb rádióadókhoz kell a csitti-fitti rövid tuning antenna, remélem ezért otthon nem szednek ki a rendőrök. Aftermarket ledes lámpa, semmi gond vele, működik rendesen. Mondjuk ezt viszont nem tudom eldönteni, mi lenne. Légy vagy méhecske? Úgy tűnik, itt volt sérülve a jobb hátuljánál. A matricák azért ebben legalább egy ilyen darabonként plusz 10 lóerő szerintem. Az a szerencse, hogy legalább kerékőr az nincs. Úgy tűnik. De nem is az, csak hogyha valami gond van, ki tudjuk cserélni. Jó, ez is jó. Ez is jó. Valahogy ezzel nem vagyok kibékülve. Ezt a szilózást, ezt akárki csinálta, élmény lesz. De mondjuk a lángok azért kárpótolnak. Nagyon jó. Akkor bepakoltunk, indulhatunk. Let's go! Egy gyors tankolás, mielőtt nekivágunk a 2000 kilométeres útnak. A mai napra a terv Londonból a németországi Bruckmühl, ahol egy ismerősünknél fogunk megszállni éjszakára, ez így összesen kb. 1200 km plusz a vonatozás. Nekivágni 2000 kilométernek egy full ismeretlen autóval, lehet, hogy lerobbanunk félúton, vagy hamarabb, ki tudja. Annyi biztos, hogy érdekes roadtrip lesz. A táj gyönyörű, otthon ilyet nem nagyon látni felénk. De valami már is bűzlik. Most még frissek vagyunk, az angliai szakaszon szinte egy szempillantás alatt átértünk, és már meg is érkeztünk az Eurotunnelhez Folkestone-ba. Mr. Attila. Ó, ők már tudják. Confirm. 13-24. És Done. Thank you. Jupp.
Az Eurotunnelnél ilyen nagy vasúti kocsikba kellett beállni, valószínűleg teherautók és buszok részére van kialakítva eredetileg. Már meg is érkeztünk a vonathoz, stílusosan nyitott tetővel, szerencsére a kis autóval nem volt semmi baj, leszámítva egy kis csörgést, valószínű a kipufogó nem teljesen százas, mert olyan benzinszag volt az egész autóban, ideúton, hogy majd megőrültünk, de ettől eltekintve esztétikai hibák vannak rajta, de nagyon kellemes kis csalódás az autó, úgyhogy én bízom benne, hogy ki fogja bírni az utat, eddig szerencsére semmi gond nincs. Na, ennyi volt a fél óra pihenő. Nagyon vagány kis autó. Átértünk Franciaországba, Calais-ból egyenesen Bruckmühl acél Németországban. Angliában hazai pályán Joci vezetett, innen most átveszem, és majd a későbbiekben felváltva fogunk vezetni. Így mégse lesz olyan fárasztó a mára tervezett távból a hátralévő közel 1000 kilométer. Kész csoda, hogy a tükör sincs megfojva. A büdös az elég gáz, de az M3 Cabrio falja a kilométereket. Hiba nincs, és néha még egy gyöngyszem is beelőtt bennük. Megérkeztünk Aachenbe, eddig 630 kilométert jöttünk, ez a második feltöltés, még 680 van hátra a mai napra, úgyhogy szerintem jócskán az éjszakába lesz, amire majd megérkezünk. De az autó nagyon szuper, nincsen vele különösebben semmi probléma, nem lóg, nem kotyog, szépen megy, jól gyorsul. Egyetlen egy nagy baja van csak, hogy beérződik a kipufogó gáz, és lassan már szétmegy a fejünk. De ettől eltekintve, hál' Istennek, nincsen semmi gond. ...630 km, 49 liter. Tartunk egy kis pihenőt. Az Eurotunneltól egészen idáig Aachenig nyitott tetővel jöttünk. Nekem még teljesen új ez a cabrio feeling, de nagyon állat volt. Belekapott a szél a hajamba, meg minden. Most már viszont ideje folytatni az utat, még közel 700 km van hátra, így is az éjszaka közepén fogunk odaérni, de aztán egy gyors pihi, holnap reggel indulunk tovább, holnap estére már otthon kellene lenni. A tájban addig tudtunk gyönyörködni, amíg be nem sötétedett. A harmadik tankolás, még 300 km van hátra. Kell egy kis tornaóra. Ketten vagyunk, tudjuk egymást váltani a vezetésben, ami azért igencsak megkönnyíti a dolgunkat. Hajnali 2 van. Megérkeztünk. Hova érkeztünk? Bruckmühl? Megérkeztünk Bruckmühlbe, 1200 kilométer, de szerencsére minden oké. Az autó nagyon jó volt. Egy légzsák hiba jött be, semmi más extra nem volt. Már csak 800 kilométer van hátra.
4 óra alvás után kell egy kis felfrissülés. Ebben a mai rohanó világban a stresszt lehetetlen elkerülni, de lelassulni és kicsit megnyugodni kiválóan alkalmas ennél a közeli pataknál. Itt minden nyugis. Na milyen? Volt már rosszabb. Azért vannak még egészséges emberek, nekem a kávé is elég. Nincs az az Isten, hogy belemenjek. Ilyen hideg. Törölközés, száradás és indulás előtt a 2024-es GTR prototípus megtekintése. Gyorsan sokat aludtunk, de most már ideje folytatni az utat. Köszi Viktor mindenért, még veszünk fel egy kis üzemanyagot, aztán már csak 800 km van hátra. Ausztriáig már nem sok van hátra, kicsit megnyugtatóbb érzés, hogy mára maradt a rövidebb szakasz. Olyan királyi idő van, hogy egész nap nyitott tetővel jövünk, ezt a kabrió feelinget mindketten nagyon élvezzük. Utolsó tankolás már magyarban, csak annyit rakok bele, hogy hazáig elég legyen, ha kevés marad a tankban, akkor könnyebb lesz majd levenni. Büdös miatt egész idáig nyitott tetővel jöttünk, de óriási feeling, hatalmas. Én nem gondoltam, hogy egy kabrió ennyire jó lesz. Most már be kellett csukni a tetőt, mert elég hűvös van, de már csak 1 óra hossza, 1,5 óra van hazáig. Idáig nagyon ügyes vagy. Egyrészt nem csalódtam benne, mert pontosan olyan shipbox, mint a képeken. Kívülről esztétikailag nagyon gáz. De másrészt viszont csalódtam benne, mert én azt gondoltam, hogy ezen a hosszú úton, ha már ilyen olcsó és kívülről ilyen gáz, akkor valószínű, hogy műszakilag se lesz jó. És már fel voltam lelkileg készülve 2 ismerőssel
Egy kicsit pihentünk, összeszedtük magunkat. Nagyon szépen köszönjük a rengeteg üzenetet, jó kívánságot, bátorítást, amit Instagramon írtatok. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ezen a kiránduláson. Hogyha tetszett a videó, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Aki hamarabb kölg, az veszít.